még éjszaka is azon dolgoztunk Évával, hogy hát minél hamarabb legyen. 40 év után egy fürdőszobánk. Hát, ahányszor csak beléptünk az ajtaján, hát mindig hálát adtunk a mindenhatónak, hogy a szandálos embert oda vezérelte hozzánk. Hát kiderült, hogy nem magának vette meg a szobrot, a vezetőképző intézetet kötelezte, hogy 3 évig az aulába legyen kiállítva, és mindenki számára elérhető módon ott legyen. Megnyitó alkalmára újra eljött, megint sok szeretettel megöleltük egymást, és mondtam neki, hogy fürdőszobánk lett. Ebből a pénzből tudtunk csinálni egy fürdőszobát életünk 40. évében. És hát ez 40 évvel ezelőtt volt. És azóta is nagyon sok szeretettel, hálával és tisztelettel gondolunk vissza a szandálos emberre, akit úgy hívtak, hogy Soros György. És akkor most már a napjainkban vagyunk. Napjainkban vagyunk, és megkérem Vágó Istvánt, a minden idők legjobb játékvezetőjét, hogy tegye föl nekem a kérdést, hogy az elmúlt 6 év kormányzása alatt mi volt az, ami tetszett. Föltetted a kérdést. Nem mondtad, hogy hány forint. Hát egyetlen egy dolog nem jut eszembe. Egyetlen egy se. Úgyhogy most kell nekem a telefonos segítség. Hát csak se a barátaim közül, se az ismerőseim közül egyetlen egy ember sincs, aki legalább egy dolgot tudna mondani. Hát akkor kérdezem, miért volt az az eszeveszett esengés a hatalom iránt? Mert a gonoszság és mindaz, ami rossz és megalázó, az már megtörtént. De ezzel nem érdemes foglalkozni, mert hogyha belekeveredünk, akkor holnap reggelig itt ülhetünk, és még akkor se érünk a végére. És akkor látok egy idős házaspárt, állnak az
édességpult előtt. És szeretnének venni 2 krémest. De nem vehetik meg, mert lehet, hogy akkor a hónap végére már kenyérre való sem jut nekik. És akkor látom ezeket a pocsolyányi nagy kék iszonyat plakátokat, és elképzelem magamba, hogy hány ilyen szegény nyugdíjasnak, szegény embernek az adóforintjai kellettek ahhoz, hogy ez oda kerülhessen arra a falra. És aztán látok egy ágról szakadt, földön futó kis embert, aki a kezébe csörgeti az aznap összekéregetett kis forintjait, és indul beváltani egy felesre. Mert életének már csak ez az egyetlen egy öröme. És akkor meggondolja az ember, hogy ebből az összekéregetett kis pénzből egy része egy ilyen kék plakátba olvad bele. Magyarország jobban, nem jobban, erősödik. Az Éva rögtön kiment a kisközérbe és vett 2 erős pistát, hogy nehogy lemaradjunk. Nekem meg elég, ha csak ránézek erre a plakátra, és már is csípő a szememet. És végül látom Bródi Jánost egy jótékonysági képzőművészeti árverésen. Fogja a gitárját, és elénekli, hogy lesz még Magyar Köztársaság. És sokunknak bepárásodott az ideg, mert arra gondoltam, hogy jutottunk el idáig. Hogy hagytuk, hogy idáig jussunk. És hogy milyen hosszú lesz az az út visszatalálni egy mindenki számára élhető Magyarországra. És azt hiszem, hogy ez a délután egy lépés ezen az úton. Köszönöm. Szépen köszönjük. Azon mindannyian készek vagyunk arra, hogy lépéseket tegyünk ezen dolgozni. Sajnos Bródi János nem tudjuk ma délután ide hívni, de viszont itt van az Operaház kitűnő művésznője Fülöp Zsuzsa, és őt kérem meg, hogy énekelje el a West Side Story-ból a Somewhere címűt. Zsuzsa, parancsoljatok. Zongorán kísérni meg az Zoltán is. Kedves barátaim, kedves díjazottak,
Én, mint a kuratórium egyik tagja, másképp nem tudlak köszönteni benneteket, mint egy dallal. És hogy miért pont ezt a dalt választottam, hát csak röviden, ugye arról szól, hogy valahol, valamikor boldogok leszünk, valahol, valamikor végképp találunk, és szeretni fogjuk egymást. Reméljük, hogy ez a valahol, valamikor az itt lesz Magyarországon. Köszönöm. szépen, és most ismét megkérem Gyurcsány Ferencet és Korver István, hogy adják át a díjat a másik díjazóknak, Varsós Jánosnak.
Köszöntök mindenkit, igazán nincsen könnyű dolgom mai napon. Igazán nagy megtiszteltetés itt állni önökkel szemben és megünnepeltetni magamat. Nem tudom, hogy honnan van ez a nagyon pontos leírás az én munkásságomról. Egy kicsit el is vett a kenyeremet, de próbáltam volna inkább magamról beszélni. Hát igen, amikor megkérdeztek engem, hogy miről fog szólni az én beszédem a mai napon, akkor nagyon sokat gondolkodtam rajta, és akkor nagyon egyszerűen azt mondtam, hogy a beszédemnek a legfőbb mondani valója az, hogy a putriból az egyetemben. Ahogy mondta itt a Péter, heten vagyunk testvérek, és tényleg 27 négyzetméteren nőttünk föl. Az erdő alatt, ugyanúgy, ahogy a 19. század romantikájában el lehet ezt képzelni, 14 kis putri állt a erdő alatt, és így én soha nem gondoltam volna azt, hogy annál szebb és jobb van. 35 unokatestvérem volt, azokban nőttem föl, nagyon sok anyuka volt ott a környékünkön, apukkal, nagymamák, nagypapák. És tulajdonképpen minden olyan szép volt, olyan romantikus. És majd, amikor így az iskolába bekerültünk, akkor nagyon nagy aggodalommal engedtek el bennünket a szüleink, mert egy olyan nyelvet tanultunk meg, ami nyelv nekik ismeretlen volt, és nekem is. Én körülbelül harmadikos koromra tanultam meg úgy magyarul beszélni, ahogy most beszélek magyarul. De aztán nagyon hamar fölfogták a rokonaim, hogy nagyon jó dolog az, hogyha valaki megtanul magyarul, tanul írni, olvasni, és nagyon fontos szerepem lett nekem a 80-as évek közepetáján, mert én tudtam a legszebben írni az egész iskolában tulajdonképpen, és nagyon jól olvastam, ezért én voltam az, aki bontotta a postát a cigánytelepen, ugye, mert jött a postás, Kossuth Jánosnak hozott egy levelet, 8-an voltunk, és akkor először megkérdeztük, hogy ki vár a rendőrségtől levelet, a bíróságtól, bárhonnan, így szükítettük a köröket, és akkor végül is az én szerepem volt az, hogy én kibontottam, felolvasom, és rájöttem, hogy ki is a levél. Aztán ugye nagyon sokan voltunk katonák, voltak börtönben, és én voltam a levélíró is, ugye nagyon szépen írtam. És azt éreztem, hogy van ennek az egész tanulósdinak értelme, hiszen egyből kézzelfogható eredménye van. És ezt próbáltam az én tanáraimon is így átvezetni ezt az értéket, hogy rajtam kívül még egy cigánylány volt az osztályban, 27-en voltunk, akkor még nagyon sok volt a magyar. Nagyon sokan voltunk az osztályban, és akkor így nekem helyt kellett állni ugye a nem cigány fiatalokkal, és én úgy éreztem, hogy helyt állok, mert hogy bármit, amit ők tudtak, azt én azért sokkal jobban tudtam, hogy éreztem legalábbis, de a jegyekben soha nem köszönt vissza, mindig ilyen ketteseket kaptam, hármasokat, és nem tudom én mi. És akkor így nagyon sokáig vitatkoztam a pedagógusokkal, a tanáraimmal, hogy miért is van ez, és akkor mindig megmutattak, hogy hát ennek így kell lennie, hiszen én úgysem megyek tovább tanulni, hát minek is. Ja, és hát tényleg igazad volt, hiszen 8-ban már 2 tárgyból is bukásra álltam, megbeszéltem az osztályfőnökömmel, hogy engedjenek el már az iskolából, hiszen megyek a gyárba dolgozni, a szüleim is dolgoznak, és meg is lett a kerültek matematikából, fizikából, és akkor mentem a gyárba dolgozni. És akkor 15 éves voltam, akkor is volt már gyerekmunka, és én 16 órákat dolgoztam, de nem is ez a lényeg. Aztán a rendszerváltás kicsit később érkezett meg vidékre, Bonyhári Zonánszárugyárban engem kiraktak 93-ban, és akkor lettem munkanélkül, és az borzalmas volt, mert mégis ahhoz voltam hozzászokva, hogy a szüleim azok elmennek dolgozni, a rokonságban mindenki elmegy dolgozni, és akkor most meg mentünk a munkahogyi központba, hogy jelentkezni kellett, és ilyen kellemetlen volt, mert hallottuk, ahogy így mondta az ügyintéző, hogy milyen sokan vannak, és szakunk is van, és nem is tudja, és igen. Majd akkor katona voltam egy évig, ami nagyon jó volt, de mégis fontossá váltam sokaknak, ugye? Mégis volt egy kis szerepem, aztán megint munkanélküliség jött. És akkor 96-ban volt egy ilyen nagy fordulópont az életemben, amikor megismerkedtem azokkal a pedagógusokkal, akik a Gandhi gimnáziumot hozták létre Pécset. Én részt vettem egy egyházi szociális gondozói tanfolyamon, és ezzel a pedagógus közösséggel ismerkedtem meg, és nekik nagyon hamar föltűnt, hogy nekem nagyon jó a helyesírásom, nagyon jó az olvasáskészségem, stb. És akkor ajánlották nekem, hogy én menjek el a dolgozó gimnáziumában. Avább is mentem, és tényleg, lássunk csodát, 8 éven kimaradt az általános iskola után, aztán voltam katona és munkanélkül, és mégiscsak a gimnáziumban a
a magyar tanárom benevezett az iskola helyesíró versenyére. És közben ugye a gyárban, meg a katonaságban nem gyakoroltam az 1-2 akkor mégis tudtam valamit, a 2-esnél többet. Ez egy ilyen nagy visszaigazolás volt, és ugye mivel jól teljesítettem ezt a tanfolyamon, a gimnáziumban is megálltam a helyemet, az én feladatom volt az, hogy a Dél-Dunántúlon keressem meg azokat a szegény, elsősorban cigány fiatalokat, akik jó tanulók szeretnének leérettségizni és egyetemre menni. És amikor én ezt láttam, hogy van ilyen, akkor volt életemben először az, hogy én egy Orsos nevezetű gyereknek kitűnő bizonyítványt láttam. Én nem láttam még soha életemben 5-ös cigányoknak a bizonyítványába előtte. És ez egy ilyen nagyon nagy érzés volt bennem. És nagyon nagy sikerrel végeztem ezt a munkát, hiszen nagyon jól beszéltek cigányul, és akkor nagyon hamar meg tudtam győzni a szülőket, hogy miért is kell elmenni tovább tanulni, és én magam is éppen tovább tanuló voltam. És én bűntudatom volt, hogy nagyon jól végeztem a dolgomat, nagyon megbíztak bennem a szülők. Na de mi van azzal a kis romantikus cigánytelettel, ahonnan elindultam, ugye az uborkafa teteje felé. Hogy akkor azzal mit is lehetne kezdeni, és akkor tényleg 98-ban elindultam én is politikusként, a Kidalsi Kisebbségi Önkormányzatnak én lettem az elnöke, és én összehívtam a kis közösségemet, 100-120 cigány embert kell elképzelni, és én elmondtam nekik, hogy én nem szeretnék egy cigánybárt csinálni, és egy csomagot nem szeretnék osztani, semmit, hanem hogyha hisznek abba, hogy van kiút a munkanélküliségből és azt tanulásnak hívják, hát adják oda a gyerekeket, hadd tanuljunk tovább, és akkor majd meglátjuk. És az egész, akkor 550 000 forint volt az éves költségvetése a kisebbségi önkormányzatnak, ösztöndíjat alapítottunk. Eltelt 20 év azóta, és egy halotti virasztáson nagyon sokan összejöttünk, a rokonság ugye összejön, és akkor találkoztam azokkal, akik szavaszéjjel mentünk a telepről, ugye az elmúlt 20 évben. És ugyanazon a telepen, ahol soha senki nem tanult tovább a 8. után, azzal szembesültem, hogy ennek a munkának nagyon nagy haszna volt, amit ugye a Pécsetén megtanultam és a saját környezetemben. Ugyanazon a cigánytelepen 12 érettségizet van ma, 3 van diplomája, és remélem, hogy az év végén egy közgazdászunk is lesz ugyanarról a telepről. És nagyon sokat köszönhetünk mi is annak a szandáros úriembernek, akiről az előbb hallottunk, hiszen az ő ösztöndíj rendszerén keresztül nagyon sokunknak sikerült fürdőszobát látni ugyanúgy. És ugye ez egy nagyon nagy érték, a tanulás, azt fölfogtuk, és több tucat fiatal elindult a továbbtanulás az egyetem útján. Éppen tavaly előtt volt ennek az egyesületnek, aki keresztül én elkezdtem ezen az úton elindulni a 20 éves találkozója, és ott körülbelül 50-60 diplomás cigány fiatal jöttünk össze az Amerikai Egyesületből, és abból aztán, hogy 2 vagyunk Magyarországon, vagy 3, a többiek mind külföldön az adott szakmájukban dolgoznak. És ugyanezen a virasztáson, egy kicsit visszakanyarodva, nagyon jó érzés volt számomra, amikor így fölfestünk, hogy a kis szakmájukkal, érettségükkel az összes unokatestvérem, ugye, mert ez egy nagy család, akiről beszélek Hidason, azok mind-mind Ausztriában, Németországban, Svájcban és Hollandiában